második kettese Mark Smithnek. 9 ponttal vezet most már a Mavs. Benke nem tudja kinek adni, kénytelen elindulni, aztán hátra Mohácsinak ubíja. 10 másodperc még a támadó időből. Mohácsi. Jó a tripla. A második távoli a ért célba Mohácsi Máténak nagyon kellett. 44-38. Smith. Misek. Jön Poscsics zárni. Misek. Kovács Ádám. Jó volt a blokk. Labdát ért. Ez pedig sportszerűtlen. Ez sportszerűtlen, amit Szabó Zsolt mutat. Megfogták az induló játékos kezét. Ezt mondta Szabó Gergőnek Szabó Zsolt. Lehetett volna fújni, úgy gondolom. Oldalról Benke. 44-38-nál támadhat az ETE. Norfrit, aztán Mohácsi kapja. Dubia. Szabó. Benke. Norfrit. És elhozza Mohácsi. Szabó pedig egy lágy ejtés. Egy újabb dupla. 7 pontja van most már Szabó Zsoltnak. 44-40-re zárkózik a zete. Smith a labdával. Csihota. Ez jó az etének, ha csak eldobálja. És lépést fújnak Szabó Zsoltnál. 2 perc telik el azonnal a második félidőből. 44-40. Smith, aztán Kovács. Misek, ő neki pedig a cipője volt kint a vonalon. Ezt Papp Péter jelezte. Egy egerszegi kosár, és ott van a vendéglátók nyakán az ETE, ha sikerülne betalálni a kékeknek. Norfrit. Szabótól jön a zárás. Norfrit. Jó a dupla. Már csak 2 pont a hátránya az etének. 12 pontnál Norfrit, a legeredményesebb egerszegi játékos. Smith. 44-42. Poscsics. És Benke. Bele tudott érni még Norfrit. Egy gyönyörű szerelés. Mohácsitól vették el a labdát. Csihota a lépés. Így van. Ezt Traks Péter mutatta. Talán a legtávolabb ő volt az esettől, de ő legalább szemben láthatta, hogy mi történt. 44-42-nél az egyenlítésért támad az ETE. Ha bemegy, akkor a vezetésért, de nem megy be. Smith. Szabó pötyizett oda még, de Poscsics jól lépett a labda után. Kovács Ádám. Egy távoli. Poscsics. Jól védekeztek most a kékek. Norfrit. Ubija. Ubija. Szabót találja meg. Norfrit húzódik be a gyűrű alá, Szabó. Jó a kijátszott labda, a Mohácsi. 2 fehérmedes is ugrott a labdáért. Egymást zavarták, de végül is be tudták gyűjteni a felpattanó labdát. 4 perc telt el ebben a pillanatban a második félidőből. Továbbra is 2 ponttal vezet a Mavs. Poscsics. Ez is lejön. Csihota még ráütött Szabó kezére, ezt mutatta
A játékvezető Szabó Gergőnek, Szabó Zsolt. Szabó! Nem ment el a gyűrűig a dobás. Volt egy kis helye, elkérte a labdát. Jön Finger Zoltán Szabó Zsolt helyére. Nagyon mérges az egerszegiek négyese. 44-42. 5 perc 30 másodperc van még hátra a harmadik negyedből. Mindössze 2 pontot szerzett ez alatt a bő 4,5 perc alatt a MAF. Mise. Egy gyönyörű szerelés. Norfi. Gyönyörű. Megáll. Julian Norfit egyenlét 14 pontos az egerszegiek játékosa, régiósa, és egyenlít az ETE. 5 perc 12 másodperccel a harmadik negyed vége előtt utoléri a fővárosiakat, és Garai Péter kérte az időt természetesen. Alapról Smith a labdával az időkérés után, 44-44. Ebben a negyedben 9-2 az ETE-nek. Olyás. Kostics jól lépett be. 46-44. Jön Kelfe Frunius Balázs. Neki 3 hibája van Szabó Zsolttal együtt. Kubija, ez elment oldalra. Finger, begyűjti a pattanót. Kubija még egyszer, másodjára is beleáll, ez már bent van. 12 pontnál Kubija, ez volt a harmadik távoli, ami célba ér, 46-47. Talán először vezet az ETE. Meccs elején lehet, hogy igen, az egerszegiek szereztek egy hármassal előnyt, közben Post is lent van, nehezen tápászkodik föl a parketről. Mohácsi nem dobja el, Benke. 3 pont, újabb tripla a MAF gyűrűjében. Benke is átlépi a 10 pontot ezzel a triplával, 11 pontnál járt, 46-50, most már 4-jel vezet az ETE. Smith. Egy távoli. Polyák. Oldalt jön le. És egy szabálytalanság Mohácsival szemben Szihotánál. Na nézem, Robi Szihotának ez a második hibája, és a második csapathiba a MAF-nál, 46-50. A ZTE jöhet, de előtte valószínűleg törölni kell, ezt mutatja Prax Péternek Emmanuel Kubija.
Közben elől maradnak a fővárosiak, az ETA is lépett erre, Norfleet zárt hátra, és most már nála a labda, Ubiától kapta, Benke nem vállalja el, jól tette, maradt még a támadóidőből bőven, Ubiá, ő eldobja, felpattan és bemegy, megint egy hármas, Ubiának ez már a negyedik, 15 pontos Emmanuel Ubiá, 46-53, Poják, az ő dobása nem megy be, Benkénél a pattanó, a második félidő elején az ETA nagyon nagy tempót diktál, és ülnek a távoliak, három tripla, pottyan be, Gorsz egymás utánban, és egy borítás, azt hiszem, hogy rossz labdavezetést fújt a Szabó Gergő, 46-53. Csere van, Szabó Gergő mutatta Bence Tamásnak, hogy rendben az időkérés. Rossz dolgot mutattak az asztalnál. A másik oldalon volt az időkérés, amit közben visszavontak. Ezt a komisszár kérdőn szegezte a kispad felé. Végül is cserélni lehetett, időkérés nincsen. Jöhetnek a fehérmezesek oldalról. Misek, 2 perc, 41 másodperc van még hátra a harmadik negyedből, és a fővárosiaknál ebben a 10 percben, pontosabban ebben a 7 és fél percben, megvárjuk ezt a dobást, elhozza Norfleet, mindössze 4 pont érkezett. Norfleet, Szabó, Ubiá. Van még 12 másodperc a támadóidőből. Szabó, ez rövid. Lakics gyűjtötte a pattanót, aztán Poják. Pápai, Poják. Van egy tiszta dobóhelyzet Misektől. Átdobja a gyűrűt, még csak nem is volt pattanó. Az elaiak ebben a negyedben nagyon jól dolgoznak. ...18 pontot szereztek. Most már 20-at Benke. Tehát 20 pontot dobott az ETA. 8 és fél perc alatt, és kapott mindössze 4-et. Mise. Hozzáért Inger Zoltán lába. 1 perc 23 másodperc van még a negyedből hátra, és jön Kelper Tónius Balázs Julian Norfleet helyére. Jól játszik az amerikai fiú, gyorsan nézem a pontjai számát, 14-nél jár, és védekezésben remekül dolgozik, kinél a hiba, Benkénél lesz, így van, Benkénél van a hiba, 2 büntetőt dobhat Pápai. Mind a két csapat oldalán számolva a hibákat, a faltokat ebben a negyedben. Lassan 9 perc telik el, és 2-2 a falt arány, tehát mindössze 4 személyi hiba volt, vagy történt az alatt az idő alatt. Pápai büntetőzhet. Megvan a törlés, és 2 dobás jöhet majd a MAFF-tól. És becsorog. 2-t pattan, vagy talán 3-at is a gyűrű szélén, de bemegy. Második már tisztán. 48-55, Ubiá. Egy lökéssel. 21-es Pápainál a hiba, tehát lökött Pápai, és neki ez a negyedik hibája most már. A harmadik
falt, csapatfalt a Mafnál. 1 perc 12 másodperccel a vége előtt kell befolni, és Balázs dobhat 2. Jó az első. Ez az első pontja kell Petronius Balázsnak a találkozón. Viszont ő is védekezésben remekül dolgozott. Többen Norfrit megy vissza Benke helyére. Nagy tapsot kap Benke Szilárd. Petronius Balázs pedig dobhat még egy büntetőt. Benk van a második is, 49-56. Bocsánat, 48-57, én mondtam butaságot. Kovács Ádám, kevesebb mint egy perc van még hátra a harmadik negyedből, és nem tudták elcsenni Polyáktól a labdát. Jó védekezés Szabótól, aztán nem jó az átadás. Akár hagyhatta volna Szabó Zsolt, azért nem tette, mert léptek a labda felé, nehogy elvigyék az orra elől, és ezért fogta meg Szabó Zsolt. Aztán nem volt pontos a passz. Polyák. Még 45 másodperc, Polyák. Finger emeli az ujját. Nála volt a hiba. Ez még belefért az eténél, ez a harmadik csapatfalt az egerszegieknél. Finger Zoltának a második hibája. Alapról jöhetnek majd a fehérmezesek. Sihota. Kovácsot találta meg Pápai. Kovács. Kell Petroniusnál lát lökés Papp Péter. Ezzel bónuszba kerül a MAFT. A maradék 35,4 másodpercre. Szerintem még nem dobás. Akkor dobás közben volt a szabálytalanság. Jó az első büntető, Kovács. 8 pontos. Ubija ment Bence Tamáshoz. Egy kis eligazításra, 9-4 jár. Kovács Ádám, 50-57. Ubija. Még 25 másodperc a negyedből. Szabó Zsolt. Ubija. Norfleet. Ubija. Megállt a támadóidőt jelző óra egy pillanatra. Ezt pedig nem tudják elhozni az alaiak. Így meg kicsorog. Marad a... Ez nem jó. Ez nem jó ítélet. Ez biztos, hogy nem jó. Ez nem jó ítélet. Papp Péter megy oda Szabó Gergőhöz. Fővárosiak lábáról ment ki a labda. És hagyják. Hagyják. Ez biztos, hogy nem jó ítélet. Bízunk benne, hogy nem ezen fog múlni a mérkőzés végkimenetele. Vagy nem fog közrejátszani Bence Tamás szól a szurkolóknak, hogy a csapatot biztassák, hogy ezt így kozódjanak. De ez biztos, hogy nem volt jó ítélet. Lakics. Oszcsics, jó befutás, Polyák. És vége a negyednek, 52-57, tehát 5 pontos előnyből kezdődik majd az alaiak számára a záró felvonás.
kezdődik a záronegyed, sőt már el is kezdődött, 57-52-re vezet a CTE a MAPC ellen, és az alaiak támadhatnak, Benke, Mohácsi, aztán Ubija kéri el a labdát, Norfi, Szabótól jön a zárás, jól lépett ki belőle, Lakic, Szabó, egy távoli, ez bent van! Majd össze fogom számolni, hány triplát dobott a Zete. Szabó Zsolt, beírunk egyet, ő is most már 10-nél jár. Ez pedig elhozza! Ubijánál látott faltot Szabó Gergő. Bence Tamás szól Ubijának, hogy lépjen hátrébb, hagyja, ezt nem fogják visszavonni, igaza van. 52-60-nál jöhetnek a fehér mezesek oldalról. Lakic. Poják. Kovács, aztán Kostić. Kovács Ádám. Bence Tamás most Benkét nyugtatja. Három büntető jöhet. És Benkének ez a negyedik faltja volt. 52-60-nál. Tehát Kovács dobhat hármat. Benkének, valamint Kelperfordulós Balázsnak négy faltja van, a túloldalon Pápai a négy hibával. Jó az első. 10 pontos Kovács Ádám is. Bent van a második. A harmadik lejön, de visszakerül Kovácshoz. Poják, 54-60. Kovács. És elhozza saját pattanóját. És Szihota dob egy duplát. Figyelni kell az alaiaknak, ha nem akarnak a végén kapaszkodni. Most már csak 4 az előny. Volt 9 is legerszegieknek. Szabó. Ez most nem megy be. És elhozza a pattanót Lakic. Poják. Kostić. És az Zete jöhet. Az elmúlt negyedet 22-10-re. Tehát a harmadik a 22-10-re nyerte az egerszegi csapat. Szabó. Norfi. Benke. Nem megy be. Időt fog kérni majd Bence Tamás. Marad az 56-60. Tehát 4 pontos egerszegi előny. Kovács. Elhozza a Zete, most szerencsével az egerszegiek, és támadó túlnak Norfritre. Végig lépett hátra Lakic Norfrit előtt, tehát akkor nem lenne támadó, hogyha ő megáll és belefut az egerszegi játékos. Erik Robert pedig a kis parttól hátra lép, egy nagyon fújtatva, nehogy esetleg baj legyen belőle, hogy ott marad a kis partnál, és időt kér Bence Tamás, ahogy említettem. Faltokat tekintve 0-3, 56-60, Norfritnek a harmadik hibája. Tehát az egerszegi kulcsjátékosoknak, Norfritnek, Szabó Zsoltnak 3-3 hibája van, Benkének 4, Kelperfróniusnak 4, Ubijának van 1, illetve Mohácsinak 2. Tehát így áll az étéje. A túloldalon Pápainak van 4 hibája, illetve Smithnek 3, a többi fővárosi játékosnak ennél kevesebb faltja van.
ismét a fővárosiak jöhetnek. 56-60, továbbra is az állás, Lakics. Kostics kért volna labdát, nem kapta Szabó Zsolt, előzte volna meg, hogyha jön hozzá a labda. Most kap egy zárás, Poják, aztán eladja a labdát. Ubija megmenti még. Kicsúszott az amerikai játékos kezéből, de utolérte még a vonal előtt. 2,5 percnél most már valamivel több eltelik a záró negyedből. Mohácsi. Poljáki a pattanó. 56-60. Kovács Ádám. Bedobja Poják. 58-60. Poják is 10 pontos. Kevesebb, mint 7 perc még a találkozóból. 2 pontos Zalai előny. Ubija. Sihota. Nem mondok semmit. Talán bele látszott a kamerába, hogy mi történt valójában, illetve mi volt a reakció. Benke kipontozódik. Igen, amit mutat Ubija, hogy eddig kapott Pocsis 3 faltot, mind a 3-at Ubijáról szedte össze, ha jól emlékszem, amiért kitette a csipőjét, most nem fújták le a túloldalon, viszont Benke szerintem nem ütközött, nem volt kontakt. Sióta belobja az első büntetőjét. És bent van a második is. 60-60. Most van Kostisnál egy hiba. Neki a harmadik. És az első MAP csapathiba ebben a negyedben. 6,5 perc van még hátra a találkozóból, egál az állás. Norfi. Ubija. Mohácsi. Megmenti még Ubija. Kicsúszott a kezéből, ezért jár le a támadóidő. Poják, a Lakics. Megint Poják kéri el. Fölnézett a gyűrűre, aztán Sihotának tette tovább. Pocsics. Kovács egy lépés. Ez pedig technikai. Ubija a labdával. Nordvik kéri el Ubija. Szabótól jött volna a zárás, nem tudta kihasználni. Mohácsi, Nordvik. Mohácsi. Nordvik. És Oszi gyűjti be a pattanót. Egyik csapat sem tud előnyt szerezni most már. Elég hosszú ideje, 60-60. Szépen lassan elfogyott az ETA 9 pontos fória, most pedig már Kostić a marcot hozza előrébb. Ő is átlépi a 10 pontot. 62-60. Delpenfrónius. Kovács Ádám fogta meg a kezét, neki a második falta csak.
idő kérés az Eténél. Négy perc, 48 másodperc van még hátra a meccsből. Kettő ponttal a MAF vezet. 62-60 az állás. Faltokat tekintve 2-4, tehát a MAF bónuszban van. Eljöhet majd oldalról. Két időkérése volt már Bence Tamásnak. Egy a túloldalon. Morfi. Oldalra pattant el a labda, Szabó lépett volna utána, de így nem volt esélye. Poják. Sióta, Poják. Mutatta Poják László, hogy hozzáért még egy egerszegi kéz. Én ezt nem láttam, megmondom őszintén. Mohácsi. Kjell Petronius. Továbbra is 62-60 az állás. Ubija. Emeli a távolít. Mohácsinál a hiba. Dobhatnak a fővárosiak. Mohácsinak ez volt a harmadik faltja. Kostić, jó az első. A 3-60, 4 perc, 1 másodpercet mutat az óra, ennyi van még hátra a meccsből. És jó a második is. Szabó, Ubija. Kjell Petronius, Ubija. Mohácsi. Nem tudnak bontani az egerszegiek, Kjell Petronius. Megvan a pattanó, jókorát löktek Norfliten. Ubija, ez sem megy be. És Kovács elhozza a pattanót. Kevesebb itt 3,5 perc még a meccsből. Nem ülnek a távoliak. A harmadik negyedben nagyon jó százalékkal emelgették be az alaiak a 6-5-ösön kívülről. Most a záró negyedben ez nem megy. És megzavarta őket az 1-2 éves ítélet, ez pedig nem egy Poják. Hatvan, 3 percnél most már kevesebb. Mohácsi. Hú, de kellett. Nagyon-nagyon kellett ez a hármas. A harmadik triplája Mohácsinak. 66-63. Kovács. Sihota. A pattanó pedig Szabóé. Ubija. Kostisnál a hiba. Ez még csak a harmadik csapatszinten, viszont Kostisnak a negyedik faltja.
2 perc 19 másodperc van még hátra a találkozóból. 66-63. Oldalról jöhet a Zete. Váltanak közben a fővárosiak. Most Fisz, Lakics, Moscsics, Szihota, illetve Misek a pályán. Szabó remekül lép be, Szabó Zsolt 12 pontnál, 66-65. Még egy meccse van ebben az évben az Etének. A Sopront fogadják majd december 16-án pénteken Zalaegerszegen, és azzal lezárul az idei esztendő. Még nem érünk majd az alapszakasz feléhez. És az ETE a vezetésért támadhat 1 perc 49 másodperccel a mérkőzés vége előtt. Norfleet, Kelper Frónius, Norfleet teszi tovább, Mohácsi, Szabó, és vezet az Ete! Szabó Zsoltot megint jól találták meg a palánk alatt, visszajön 6 pont hátrányból az ETE, most egyel náluk az előny, 66-67, Smith, Misek, és egy jó blokk, Posszi, ez pedig lejön, Szabónál a hiba, kapott egy jókorát Smith-től, ezt nem fújták a játékvezetők, nagyon mérgesek a kispadnál az egerszegiek. 1 perc van még hátra a találkozóból, és 1 ponttal vezet az Ete. Norfleet, Szabó, Norfleet, elengedi, ez most nem megy be, és átpattan Mohácsi keze felett a labda, korábban emelkedett fel az egerszegi játékos. Szabónál a hiba, dobhatnak a fővárosiak, Szabó Zsoltnak ez a negyedik faltja, és 2 dobás jön majd. Gyorsan oda hívja Bence Tamás a játékosokat a kispadhoz. ...66-67... 39,8 másodperc, Posszis pedig közben büntetőzhet. Jó az első. Egyenlő. 14 pontnál jár Posszis, megszerezheti a 15-et. Ez is bent van. Tehát 39,8 másodperc, egy pontos fővárosi előny, és az ETE jöhet alapról. Kubija. Mohácsi. Kubija. Olyák. Vele szemben egy falt, ez a negyedik csapathiba a Masznál. 21,9 másodperc van még, és visszáll az óra 14-re. Tehát durván 8 másodperce van. Ezen kívül még a Masznak, hogyha végigjátsza az Ete. Norfli. A következő falt. Gyönyörű Norfli-től vezet az ETE, és most kell nagyon jól védekezni, és időt kérnek abban a pillanatban a fővárosiak. 13,8 másodperc, 68-69. És ugye emlékeztek, volt egy szituáció, amikor egyértelműen az Etének kellett volna kapni a labdát, amikor a fővárosi lábról ment ki. Szerintem ezt mindenki látta a csarnokban, viszont az ítélet az volt, hogy a MAF jöhet, akkor azt mondtam, hogy reméljük nem ezt fog dönteni. Akkor 9 pontos előnynél voltak az egerszegiek. Hát ne legyen igazam.
Tehát 13,8 másodperc van még hátra a meccsből, és egy ponttal az ETF vezet. Bármelyik oldalon faltolnak a játékosok, büntetőjön. Tehát erre már nem lehet alapozni az ETF-nek. Az alaegerszegi térfelről jöhetnek a fővárosiak, természetesen ilyenkor az áronegyedben. Ez már az időkérés követően így van. Egy tizeddel hátrébb állították az órát, 14 másodpercről indul majd. Smith, Northfleet vele szemben. Smith. És elhozza az ETE! Dobhat a Zalaegerszeg, majd Boják faltolt nagyon gyorsan, 3,2 másodperccel a vége előtt, kettőt dobhat Ubija. Óriási szansz a zalaiaknak. Ha mind a kettő bemegy, akkor sokféle variáció lehet. Az első bent van. Ubija 16-nál. Ha a második is bent van, akkor már nagy baj nem lehet. Nem megy be. És volt egy falt. És sportszerűtlen fújnak. Mohácsi ellen sportszerűtlen befújja Szabó Gergő. Kettőt dobhatnak, aztán fél pálya. Igen, érdekes lesz majd visszanézni a felvételeket. Tehát kettő büntető a Matnál, és Bence Tamás pedig, nem mondom meg, tehát Szihota dobhat kettőt. Bent van az első. Egyből időt kér Bence Tamás, ezt jelzi az asztal felé. Akkor még lehet, hogy hosszabbítás lesz. Bent van a második is. És marad a labda a fővárosiaknál. Viszont időt kér Bence Tamás. másodperc van még hátra. Tehát 2,2 másodpercről indul az óra, abban a pillanatban, hogy az első pályán lévő játékos hozzáér. És nagyon-nagyon kell figyelni az ETF-nek, hogy nehogy faltoljanak, mert akkor abban a pillanatban büntetőt fognak fújni. Thank you.
1,6 másodperc még, aztán ha nem sikerül Faltot kiarcolni az Etének, vagy távolról kosarat dobniuk, akkor jön a hosszabbítás. El tudta még dobni Szabó Zsolt, de kosár már nem lett belőle. 2 perc múlva kezdődik a hosszabbítás. Tehát 5 perc hosszabbítás, Smithnél a labda, 70-70. Az Eténél 3 játékos 4 hibával, a túloldalon pedig 2 játékos 4 falta. Polyák először ez a mafka, 72-70. Norfli. Gyönyörű! Pontnál Norfrid, 72-72. Olyák! Ott hagyják, eldobja a távol, itt bemegy! Jó a tripla! Most rosszul váltak le Olyákról! Ubija! 1 perc eltelik a ráadásból. Ubija. Olyák. Smith kéri el. Kovács. Ablakos hármas. Hetvennyolc-hetvenkettő.
Norfleet. Lejön. Poyan. Smith. Csihota. Lejárt a támadó idő. 2 perc 56 másodperc van még hátra. 6 ponttal vezet a Mavs. Bemegy. 20 pontos Julian Norfleet, 78-74. Smith. Most vagyunk a ráadás felénél. Kovács. Szabóé. A labda. Norfleet. Smith. Lökte meg. Negyedik hibája Mark Smithnek. Norfleet dobhat 2-t. 78-74-nél 2 büntetővel jöhet az ETA. Bent van az első. És bent van a második is. Már csak 2. A Mavs előnye. 2 perc 15 másodperc van még hátra az első hosszabbításból. Smith. Poyák. Kosticsot kéri, hogy jöjjön közelebb. Csihota. A sokadik ilyen fújás. 3-at dobhat a Robi Csihota. Kevesebb, mint 2 perc van még hátra. 78-76. Megvan az első. Második kimarad. 1 perc 58 másodperc lesz még hátra a meccsből. Kettőt bedob Csihota a háromból. 80-76. Ubija. Norfleet. Megmentette még. Hármas, akkor kimegy. Smith kimegy. Jön a helyére Misek. Ubija pedig dobhat 2-t 80-76-nál. Az első jó. A második lejön, és elhozza Csihota a pattanót. 80-77, 1 perc 35 másodperc még. Poyan. Kovács. Poyan. Kovács Ádám. Ubija elhozza a pattanót, és megvan a labda az alaiaknak. Norfleet. 1 perc, 10 másodperc még. És nem megy be
de kiharcol egy faltot Norfleet. Be kell dobni az alaiaknak. Egy másodpercen áll az óra. És a 11-es számú játékos Kovács Ádám gyűjtötte a faltot. Norfleet dobhat kettőt, ha mind a kettő bemegy, egy pont a különbség. Az első bent van. Bent van a második is. 23 pontos Norfleet. Bocsánat, 24. 80-79. Olyák. Egy gyönyörű szerelés Szabótól. 49,9 másodperc, egyetlen pont a Maxnál. Alapról jöhetnek a fővárosiak. 13 másodperc van még a támadó időből. Cihota. Eljátsza! Eljátsza most már nem először Cihota. Hanyat vetődik, aztán fújják is a játékvezetők a faltot. Szabó Zsolt kipontozódott ezzel. Cihota dobhat kettőt, érdemes lesz majd visszanézni a felvételt. De abban a pillanatban, ahogy emelkedett Cihota, meg már dobta is magát hanyat. Innét ez volt, amit én érzékeltem, ha tévedtem, elnézést érte. Robi Cihota 80-79-nél lophat kettőt, és 44,5 másodperc van még hátra. Jó az első. ...82-79. 40 másodperc, még 3 pontos Maft előny. Nem megy be. Van egy falt. Kettőt dobhatnak a fővárosiak. Poják a vonal mögött. Jó az első. ...83-79. 84-79. Időt kér az ETA1-ből. ...6,4 másodperc van még hátra, a ráadásból 84-79. És nem mondom meg, hogy itt a nézőtérről még kérdeztek tőlem. Norfleet oldalról. Norfleet kéri el. Emeli. Nem megy be. Akinek fújnak.
kettőt dobhat Singer Zoltán, még 19,6 másodperccel a vége előtt. Kovács Ádámnál volt a hiba. Egyből faltolnia kellett Ubiának. Dobhat kettőt Boyák. Az első 85-80. Ubija még. Jó a tripla. 86-83. Nem állt meg az óra, tehát itt már minden van, ami ilyenkor kell. Érdemes lesz visszanézni, én nem fűzök hozzá kommentárt, nehogy azt mondják, hogy én bármiféle módon befolyásoltam, mint ahogy a Vasas pályáján, hogy én hergeltem a szurkolókat, amit persze nem hallottak, mert most se hallhatják, hiszen kb. 30 méterre vannak tőlem. Meg kell nézni még egyszer a felvételt, majd 13,5 másodperc még a hátralévő idő. 86-83. Tehát oldalról jöhetnek a fővárosiak. 13,5 másodperc még, Fischer. Szihotár faltolt a kis Raúl. Dobhat kettőt. Szihota 4,1 másodperc telt el. Az első. Megvan a második, kiejti Kisraúl. Ubijának kellett faltolnia. Már neki is négy hibája van, de ennek már nincs jelentősége. Első kimarad, 87-83 továbbra is. Más
abszolút bent van. 88-83. Ez a vége, nyer a MAP, én pedig elköszönök. 88-83 a viszontlátásra, viszont hallásra.